Bizony, egy sajtóbirodalom építése nem sétagalop. Volt itt botrány, zsarolás, tüntetés, meg maffia is. Bár én csak az újságot akartam nyomni, nem a periratot. Most viszont megérkeztünk az utolsó fejezethez, ahol már az ügyvédeké a főszerep. Ha pedig minden kötél szakad, jöhet a jól ismert mondat, a jogászok majd megvédenek, oszt jó napot. Kezdődjék hát a végjáték a News Tower világában, bár ahogyan a Tycoon játékoknál, ez igaz, befejezni nem lehet, csak abba hagyni. Ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem! Itt található a Columbia Egyetem. Ezt azért lenne érdemes most kioldani, ezt a korai számológépet, mert akkor ezáltal nagyobb lesz majd a hirdetésekből várható bevétel. És akkor ezt meg is lehet rögtön vásárolni. Annak, aki a hirdetéseket teszi a labba, most nem tudjunk megegyezni a Majorrel, viszont akkor menjünk el erre Queens irányába, és jussunk el a Forest Hill-i stadionig. Maffia, nem tudok most maffia híreket prezentálni, úgyhogy mehetünk tovább. Nem hiányzik, hogy megint jöjjenek, aztán problémázzanak. Bár úgy látom, hogy a tüntetők nagyobb gondokat tudnak okozni. Ide letesszük ezt a calculatort, és akkor megyünk tovább a hírek után. Most úgy tűnik, hogy nincsen új hirdetés, viszont a hírek meg folyamatosan jönnek. Jó ötlet volt fölvenni ezt a harmadik távíróst is, majdnem itt maradt a sötétbe. Kajánk van elegendő? Az van, inkább az áramellátás lesz majd a problémás, amire gondolni kell, plusz minden influence pontot elköltöttem. A breaking news, a New York-i filharmonikusok föllépnek, közben még ezt a bűnügyi híreket tárjuk föl, és itt rögtön 2 hírünk is van, és már egészen sok cikkünk van készen. Jó lett volna, hogyha valami hirdetést is ki tudunk eszközölni. Neked szerintem az is a feladatod, hogy a hirdetéseket fölkutasd. Kezdjük el összerakni a lapot. Ez is mindjárt kész. Elég jól állunk, hogy gyakorlatilag péntekre készen lesz a vasárnapi lap. De azt viszont nem mondanám, hogy olyan nagyon nagy példányszámra számíthatunk. Nem tudom, hogy el fog-e jönni az a pillanat, amikor már majd automatikusan lehet őket kiküldeni. És ahhoz, hogy Macepet lakosságát meghódítsuk, még ez a hírek kelleni fog. Szerintem egyébként menni fog, mert még pont készen leszünk vasárnap előtt. Megszereztük ezt a kis tárolószállító eszközt, amellyel hatékonyabban tudnak majd dolgozni a szedők, és ezt ide kéne megvenni, csak sajnos ide nem fog elférni. Kicsit arrébb teszem a dolgokat, akkor sem. Maximum, ha a falat ki tudnám bontani, így viszont lehet, hogy el fog férni. Egy pont. Na, ez ebben a játékban ilyen egyszerűen működik. Fogom, kibontom a falat, azt annyi. Még egy farmmal kapcsolatos hírek. És akkor nézzük, tudunk-e valamit még átrendezni. Ez nagyon jó lesz, mert ez 7500-zal fogja megnövelni az olvasói tábort. Itt most szerintem nagy példányszámra számolhatunk. Ott is van 92 000, nem abszolút rekord, de elég jónak számít.
és már majdnem sikerült Mészpet lakosságát is meghódítani. Most úgy tűnik, hogy politikai természetű hirdetés az, amire jobban számolhatunk, és nézzük ezt a Forest Hilli stadiont, ez majd a sporthíreket fogja elősegíteni, de egyelőre még egy darab influence pontunk sincsen. Hát próbáljuk meg, hát ha lesz egy olyan, ami polgármesterrel kapcsolatos hírek. Talán, hogyha ebbe az irányba indulunk el, mondjuk a Wall Street, akkor lehetséges az, hogy találunk egy ilyet. 6 influencet kapnánk cserébe, tehát mindenképpen megérné. 2500 pénzt kapunk azért, hogyha sikerül ezt a Spotlight hirdetést megcsinálnunk. Most már tényleg egyre nagyobbak az összegek, amiket tudunk heti szinten keresni, és ez azt jelenti, hogy egyre gyorsabban is tudjuk majd az újságíró palotánkat kiterjeszteni. Mennyivel kell megkenni, hogy be tudjunk ide jutni? 110. Toljuk ezt is, és ahol itt látszik a forgónyíl, ott akkor már folyamatban van a hírnek a feldolgozása. Most nem is kell nekem új újságíró. Viszont a papír az nagyon kifogyott. Kaja az még van, úgy ahogy. Ez a New City School, ez mehet is be a hírek közé. Ezeket megtartom arra az esetre, hogyha kifogynék a hírekből. Még mindig jobb, hogyha egy alavult hírt teszünk be, mint hogyha semmit. Wall Street lakossága pedig a politikára és a gazdaságra van kiéhezve. Úgy megint meg kell vesztegetni a farmereket, mert ők félnek attól, hogy nyilatkozzanak a vízzel kapcsolatos problémákról, és majd későbbiekben át lehet menni Európába is, de nyilván az egy következő kör, mert akkor már az úti költségét is fizetni kell majd az újságíróknak. Lassan lehet, hogy időszerű lenne már 3 oldalasra kibővíteni az újságot, ahhoz majd kell venni még egy modult, de ezt pedig még influence pontokkal kell majd megszerezni, hogy egyáltalán a lehetősége meglegyen annak, hogy még egy modult vehessünk a nyomtatóhoz, viszont a dolgot azt már elő lehet készíteni, mert őket már ide föl lehet telepíteni. Ezt a fogast még beteszem ide, az akusztikus panelt pedig ide. Ennek következtében majd teljes egészében ez a nyomtató fogja elfoglalni a 3. szintet. Hát még jobb lett volna egyébként, hogyha a legalsó szintre rakom, de szerintem ez így is működni fog, ez csak emeleten belül jelent nagyobb zajhatást. Még egy leleplező hírek, meg még egy gazdasággal kapcsolatos hírek, ez a cégeknek a felszámolásáról szól. A liquidation process, az a felszámolási eljárás. Most megint számolhatunk arra, hogy a maffia meglátogat minket, de annyira nem tud izgatni a dolog, és le lehet egyébként cserélni az újságírókat, hogyha akarjuk, hogyha más valakit akarok oda küldeni, erre is van lehetőség. Próbáljuk meg most a politikára rámenni, mert akkor lehet, hogy tudunk major híreket is szerezni, bár valószínűleg, hogy ez a vonat már elment. Egyre több embert kell megvesztegetni. Ez viszont egyébként érdekes módon nem polgármesterrel kapcsolatos hírek, de ez Miami polgármestere, itt most számolhatunk azzal, hogy beperelnek bennünket, bár olyan nagyon nagy következményenek még nem volt, de most egy
Folyamatban levő per van ellenünk, és úgy tűnik, hogy új szakaszába lépett a játék, megérkezett. A felperes is benyújtotta ellenünk a keresetet, nekünk pedig ügyvédet kell fogadnunk, hogyha nem akarunk majd súlyos büntetést fizetni ennek a cikknek a megírásáért. De természetesen ez sem olyan egyszerű ám, mert azt pedig csak innét fogom tudni fölvenni, hogy meg tudjuk védeni magunkat majd a per ellen, és az csak akkor fog menni, hogyha el tudok jutni idáig. Astoria már egyébként nagyjából meg is lenne. Következő héten eljutunk Astoriáig, és akkor fölvesszük az ügyvéd bácsit. De most itt nem nagyon tudok ezzel mit kezdeni, sajnos itt a büntetést ezt ki kell majd fizetni. Nyomtassunk! Egyrésztről beleteszek hirdetést, másrésztről pedig még valamilyen politikai természetű híreket. Lehet ezt nézegetni, hogy az ember kicserélgeti, hogy esetleg többet tud eladni a lapból, például, hogyha ezt a farmer típusú híreket teszem be, akkor többet tudok belőle eladni, ezt érdemes próbálgatni. Most szerintem maximalizáltuk az újság példányszámát. Egyébként nem is olyan rossz ez a 78 000 eladott példány. Még a politika kellett volna. Major bácsi nem örül. A következő héten pedig gazdasági természetű hirdetésekre számíthatunk. Na, próbáljunk meg akkor ebbe az irányba elmenni. Astoriát megcélozzuk azért, hogy utána a New York-i bíróságon tudjunk majd valamit kezdeni. Ez a bíróság egyébként már Bronxban található majd. Ez a Lawyer Desk, ez 2 influence pont lesz, tehát akkor 4-et bátran elkölthetek. 16 influence pont lesz, majd a harmadik modul, az elég sok. Gumball Machine, ez a kajához fog hozzájárulni. Jó, vegyünk egy ilyet. És már is új kihívások támadnak az újságírás területén, illetve a lapterjesztés területén. És a probléma az, hogy többé nem hajlandóak előfizetni a lapra az olvasók. Az lenne fontos, hogy megtartsuk őket. Ezt a The Chalkboardot, ezt le kéne tenni. A cikkek pedig hatással lesznek arra, hogy mennyire hajlandóak megvásárolni a lapot az olvasók, és hogyha ezt kikutatjuk, bár kockáztatjuk azt, hogy a maffia jöjjön, de most éppen ezt megúsztuk, de ezáltal könnyebben lesznek lojális olvasók majd, illetve lojális vásárlói a lapnak. Ezt kell nekünk akkor betenni az újságba, és ez boostolni fogja majd az eladásokat. Most már várjuk meg, hogy ez megszülessék. Oké, ez sikerült, és akkor jöhet a többi is, ami már készen van. Ez még 3,5 nap. Állami monopóliumot terveznek bevezetni a likörgyártás terén, viszont ez egyből 2 darab influencer fog járni. Lerakjuk ezt a kis Gumball Machine-t, akár 2 is lerakhatunk belőle, és rendelek még kaját is, és még 1-2 kiegészítő is jöhet. Szerintem most szeretnék eljutni az ügyvédekig. 4 influence kapunk csak ezzel, hogyha sikerül felderíteni a híreket, de úgy tűnik elég ügyesek egyébként, mert mindenből születik végül cikk. Le kéne pakolni valahova ezt a generátort, ami baromi drága és óriási nagy erőforrást igényel. Nem baj, hogyha lerakjunk egy ilyen típusú lámpát, itt meg ehelyett egy ilyet,
akkor mindjárt sokkal hatékonyabban tudjuk felhasználni az energiát. Generátor lerakásával még várnék, kár, hogy a pincében nem lehet egyébként terjeszkedni. Sikerült megszerezni a Naprendszer poszterét. Breaking news a sportvilágban, hogy Bobby Jones bejelentette visszavonulását, és ide érdemes elküldeni az újságírót, ahol ez az influence perception jelenik meg, mert ez a vonatkozása az a hírnek, ami nagyobb érdeklődésre fog számot tartani. Elvileg akár még ő ezt meg is tudja írni. Sajnos a folyamatban levő per elvesztettük ellenünk, nem is volt ügyvédünk, de majd lesz, és ez 300 pénz veszteséget eredményezett. És most látom, hogy itt még van hirdetés is, csak ezt nem vettem észre, ez is ez a perception, ide kell elküldeni. A munkásosztállyal kapcsolatos híreket, Lois talán gyorsabban fog tudni az ügyben tenni valamit. 13 tengeralattjáró megsérült. Lehet, hogy gyorsabban meg lesz ez a 16 influence, mint én azt gondoltam. Ja, közben lapot is kéne nyomtatni, hé. Ez még 2 influence-et jelent, és ezek az influencek fogják tudni a lapot különböző irányba eltolni. Ez például, hogy ellopták ezt a híres festményt a múzeumból, ez informális irányba tolja el a lapot, illetve az olvasótábort is ezzel egyidejűleg, ez pedig szenzációs irányba fogja eltolni, hogy tiltakoznak az éhínség ellen az emberek. 89 000 eladott példányszám, nem is olyan rossz. És ez elég korrekt így, amit kaptunk. Most megnézzük, hogy milyen irányba megy el az olvasótáborunk. Asztória lakosságának köszönhetően most úgy tűnik, hogy egyelőre maradtunk középúton, és még egy hirdetést tudok majd a lapba beletenni, hogy itt egészen a Long Island széléig is el lehet jutni. Na, megvan ez a courthouse, egyelőre annyit csináljunk meg, hogy megvesszük ezt a lawyer desket, innentől kezdve tudunk ügyvédeket felfogadni, de majd csak akkor, hogyha ez szükséges lesz. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Ez talán menni fog, hogy ne nyomtassunk bűnügyet a következő labban. 6 darab influence pontot fogunk érte kapni, és akkor úgy néz ki a dolog, hogy vagy a polgármesterrel, vagy a maffiával egyezünk meg, bár lehet, hogy a kettő az pont azonos. És akkor menjünk tovább, Asztória lakosságának kegyeit itt szerezzük meg. 200 üveg viszkit találtak? Valami olyasmi. Egy idő után egyébként teljesen mindegy, hogy mit jelent a hírek. Azért látszik, hogy első anyanyelve volt a készítőknek az angol, mert tényleg nagyon sajtósan vannak megfogalmazva ezek a hírek, tehát úgy, ahogyan az újságírói angolban használják őket, és hát az újságírói angolból én se vagyok teljesen képbe. Ez hiába elavult hírek, be kell tenni, mert 4 darab influence pontot fog jelenteni. Ezt egyelőre még nem tenném be, többit pedig majd meglátjuk.
és mehetsz rá már is az újabb hirdetésre. Jöjjön csak a minél több pénz. Viszont innentől kezdve lehet az újságnak az árán is változtatni. Hogyha akarom, akkor drágábbá tudom tenni, vagy olcsóbbá tudom tenni, de olyan nagyon nagy lehetőség nincsen változtatni, tehát ez a 3 eset van, és innentől kezdve már a külföldi hírek is elérhetőek, amint sikerül ide eljutni, ez még baromi sokára lesz, a Europe Radio Towerhöz, akkor onnantól kezdve már Európából is tudjuk majd a híreket szerezni. Ez 2500-zal fogja boostolni, viszont ezt nem tehetem bele, mert ez politika. Ezt beletehetem. Mi volt a kérés? Nem politikát, a politikát beletehetek, bűnügyeket nem tehetek bele a héten. A polgármester maffia legalábbis ezt kérte. A 6 influence pont miatt pedig ezt meg is fogom tenni neki. Nem csak a nyomtatóhoz kell papír, hanem a budihoz is. És most már annak is van jelentősége, hogy hogyan helyezem el a cikkeket. Ez nem is mehet oda, mert ez bűnüggyel kapcsolatos, de ez oda mehet. Viszont ide olyan kéne, amely hatással van az olvasókra, vagyis valamilyen irányba tolja el az olvasói tábort. Látszik, hogy egyre bonyolultabb lesz ez a játék. Tele fogom nyomatni a lapot hirdetésekkel, de ez inkább ide jöjjön, így, és akkor ide kéne még egy olyan, ami az olvasótáborra van hatással, és ez is az. Szombat reggel és készen van az újság. És lássuk, mit tudunk kihozni ebből a hétből. Nyomjuk neki. $97.500 eladott példányszám, még nem 100.000, de sikerült teljesíteni a kérését a polgármesternek. Nem nyomtattunk bűnüggyel kapcsolatos híreket, viszont ezt még nem kaptuk meg, pedig elvileg mindent teljesítettünk. Ezáltal az olvasó táborunk eltolódott egy picit. Ők lesznek azok, akik csak alkalmanként veszik meg a lapot, és ők lesznek azok, akik már előfizetők. Itt lehet látni, hogy az adott hónapban mire számíthatunk. 2 idősávval működik a játék, tehát 1 hetet fogunk lejátszani, hétfőtől vasárnapig, de ez távlati idő szempontjából 1931 januárjának fog számítani, ahol most vagyunk, és itt 50%-kal hatékonyabban tudjuk begyűjteni a politikai történéseket. Még egy levonás, de nem olyan nagyon komoly levonás, előléptetés, és sikerült Asztória lakosságát is meghódítani. Ez lehet, hogy azért lesz fontos majd, hogy az energia szempontjából, mert hogy a generátorhoz majd szén kell, ez egy széntüzelésű generátor lesz, amikor majd ezt meg kell venni, akkor majd erre kéne elindulni, de ehhez pedig az kell, hogy 3 oldalas legyen a lap. Menjünk rá akkor most East Village-re, és azért nem költenék el most akkor influence pontot, mert már nagyon közel vagyunk ahhoz, hogy meglegyen a 16 influence pont, ami pedig akkor azzal fog járni, hogy 3 oldalas lapot is tudunk majd szerkeszteni. Ezt pedig majd itt tudjuk megvenni a brooklyni kikötőben. Maffiával nem egyezkedünk, viszont minden gazdasági természetű hírek 4 darab influencert fog jelenteni, úgyhogy egyezzünk meg akkor a Polgival. Még egy újabb játékmechanika, hogyha idáig sikerül eljuttunk, akkor felvonó, illetve ez a pneumatikus szalag is rendelkezésünkre áll. Ez már elég kemény, mert 32 influence pont. Ügyvédet meg majd csak akkor fogok fogadni, hogyha beperelnek minket.
éhséglázadás tört ki. A heti breaking news. Annak is van jelentősége egyébként, hogy milyen sorrendben tárjuk föl a cikknek az egyes szálait. Ide jöhet egy újabb riporter, aki gazdaságban, illetve politikában legyen járatos. Jó leszel te. Semmi problémája nincsen azzal, hogyha túl meleg van. Ide most ki tudjuk küldeni Audrey-t. Most jön 2 rossz fiú. De ezeket már szerintem tudni fogjuk kezelni. Aztán lehet, hogyha 2-1 ellen lesznek, az már nem lesz olyan egyszerű. Minden esetre itt Sven már szeretettel várja őket, és ilyenkor eltelik egy kis idő, amíg ki tudja pucolni, de úgy tűnik, hogy ez sikerült. Jó van, ne félj, nyugodjál meg. Elmentek a csúnya bácsik, és akkor itt most azt kockáztatjuk, hogy beperelnek minket. Ez meg is történt, semmi gond, akkor most tudunk fölvenni egy ügyvédet, hogy megvédjenek minket. 50%-kal gyorsabban fog dolgozni, hogyha kávét ivott, akkor gyere ide. És akkor az ügyvédnő mindjárt lemegy és kezeli a helyzetet. 3 nap, amíg földolgozzák a perrel kapcsolatos aktákat. Itt egy ilyen természetű hírek. Itt lesz majd, ami tudja változtatni az olvasótábort, és közben az éhséglázadással kapcsolatos hírek is készen van. Hát szerintem ezt inkább ide kéne tenni, mert ez most eléggé forró krumpli. Ha megint számolhatunk. Maffiával most ráadásul 4-en jönnek. Picit több idő lesz kidobni, de úgy tűnik, hogy Sven bicepszének semmi sem tud ellenállni. Csak közben megrongálták a szedőt, megrongáltak még 1-2 dolgot, és ráadásul még oda följebb is oda megy. Miközben nekem meg már lapot kéne nyomtatni, nem baj, javítsátok ki, túl vagyunk rajta, az a lényeg. És ezért ezt a 2 híreket most be sem tudom tenni az újságba. Csókoltatlak titeket. Még nézegettem esetleg, hogy mit lehetne. De most ennyi, úgy tűnik. Meg egy Bambi. Menjünk. Örülök, ha mondjuk 70 000-et sikerül eladni belőle. 74.500. Tehát ez nagyjából egy pontos becslés volt. De így is 10 000 fölött vagyunk. Sikerült teljesíteni az agendát, de mivel nem tudtuk minden kritériumot teljesíteni, ezért nem kaptunk 4+ influence. No, itt a februárban azzal kell számolni, hogy a rendőrök könnyebben megbüntethetnek. Például, hogyha mondjuk az újságíróink valami tiltott helyen szaglásznának. És nem kaptunk egyetlen 1+ influence-t sem. Ezt nem fogom tudni teljesíteni, meg nem is akarom, hogy egyáltalán gazdaságot nem nyomtatok a labban, ráadásul be is fog perelni, hogyha nem sikerül ezt teljesíteni. Próbálkozzunk még erre Brooklyn irányába, Canarsie negyed, hogyha kijavítják ezeket, már pedig ki fogják javítani, akkor viszont be tudjuk tenni a labba, plusz van egy olyan, amivel 2500 pénzt kaphatunk. Úgy látom, hogy most már eléggé jól sikerült helyrejönni anyagilag, közben még a világtérképet is megkaptuk, és ezerrel menjünk rá erre a dologra. Hogyha idáig sikerül eljutni, akkor ez majd segíteni fog abban, hogy a híreket egy kicsit kistafírozzuk. Kevesebb legyen a negatív hatása. Ez hiába elavult hírek, 2500-zal több
embert fog bevonzani. Itt majd megint meg kell vesztegetni valakit. Itt akár hazudhatnánk is, hogyha akarnánk. Nem akarok hazudni. És úgy tűnik, hogy az ügyvédnéni elsimította a keletkezett konfliktusokat. Mondjuk azért is tartom. Világtérkép, hogyha bárhova elférne, az tök jó lenne. Maximum, csak hogyha ezt így átrendezem. Így. Igen, mert a ventilátor az előtte van. És még ide tudnám ezt felrakni. Hát... Itt pedig még ezt meg lehet csinálni ilyen tök gyári hangulatúra, ezt a szintet. Erről aztán már nem is beszélve, de ez 1450 volt, ezt mind betapétázni. Nem baj, most viszont elég jól néz ki. Itt ki kell cserélni egy villanykörtét, mindig van valami. Közben itt meg a hírek állnak. Hú, Hélóka. Ez elég komoly megvesztegetési összeg volt, és ráadásul ezt még azzal is számolhatunk, hogy a rendőrök elküldtek. Na nézzük, mit teszünk a labba. 2500-zal megnöveli, meg még jöhet a hirdetés is, és még ezzel is többet fogunk tudni eladni. Ennyi, amennyit ki tudtunk belőle hozni. Mehet is a nyomtatás. $96 000 az eladott példányszám, és a pénzünk viszont gyakorlatilag majdnem a duplájára nőtt. Köszönöm szépen akkor, hogy megnéztétek a videót, ez volt a News Tower játéknak a bemutatása. Még nagyon sokáig lehetne ezt játszani, de a jövő héten egy újabb játékot fogunk kezdeni itt a szerdai szimulációkban. Hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Sziasztok!